Közben Gászláv teszi le, Börzoli és Lezigles! Az első tavaszi győzelem megszerzésére készült az MB2 19. fordulójában a D-Pase labdarúgó csapata, amely hazai pályán fogadta a Cegléd együttesét. A hazaiak bőr révén már a második percben megszerezték a vezetést, de a játékvezető Les címén érvénytelenítette a találatot. Ezután is támadásban maradtak a hazaiak, és a 31. minutumban Urbin góljával előre tettek szert. Nagyon nehéz volt az első félidő, szerintem a szél is nehezítette a dolgunkat, de aztán egy pontrugás után meg tudtuk szerezni a vezetést. A térfélcserét követően is aktívabb maradt a dobós csapat. A 71. percben ismét Urbin volt eredményes, eldöntve ezzel a mérkőzést. A D-Pase megszerezte első győzelmét a tavaszi szezonban, és visszavette a második helyet a Siófoktól. A második gól után lehetett érezni, hogy kezünkben van már a mérkőzés. Hozzá kell tennem, hogy a Cegléd nagyon szervezettel játszott, és nagyon nehéz volt őket áttörni. A következő fordulóban a bajnoki tabella 10. helyén álló Sopróhoz látogat Dobos Barna együttese.